Farsang az áruha ideje. Ilyenkor szabad valami mögé elbújnunk. A bújócska lényege, hogy kifigurázzuk azt, amikor az ember nem mutatja be tisztán szándékát. A paradicsom óta, ahol az első emberpár Ádám kosztümét felcserélte fügefa levelekre, ebben a csiki-csuki játékban élünk. Kint a bárány, bent a farkas, aztán a futkosás. De Isten soha nem nevelő tanárként jön el ebbe a játékba. Nem mondja, vedd le már azt a fügefa levelet, tessék rendesen viselkedni. Nem. Sokkal nagyobb ennek a játéknak a drámája, hogy sem egyszerűen megoldható lenne így. Isten elhozza a böjt korszakát. A paradicsomon kívül, mondhatjuk így is, folyamatos és kényszerű böjtben élünk. A hiány, az elvágyódás, a teljesség utáni szomj jellemez minket itt a földön. Valahogy úgy, ahogyan a mesében a 7 kecskegida egyedül maradt egyszer egy házban. Hiányolták anyukájukat, és féltek a farkastól. Bezárkóztak. Ma különösen érthető ennek a mesének a képi világa. Kívül az áruhás farkas, bent a félős gidák. Kint a csalás, bent az aggodalom. Így megy az élet csiki-csuki játéka. Aztán 3 próbát tesz a kintreket farkas. Először formális hazugságot mond. Én vagyok az anyukátok. Ez nem működik. Aztán a hangját változtatja el, bekrétázza a torkát, és majdnem megtéveszti a gidákat, de szerencsére meglátják a farkas lábát. De harmadszorra a fület és a szemet egyszerre téveszti meg. Tökéletes báránybőrbe bújt farkas. Nekem azonnal eszembe jutott a kommunikációs eszközök úgynevezett fejlődése. Újság, rádió, televízió, számítógép. Ma már senki sem áltat minket azzal, hogy mindezek arra valók, hogy csupán tájékoztassanak minket. Itt a legerősebb befolyásolási erő lehetőségéért folyik a küzdelem. Jézus nem arra hív minket, hogy küzdjünk, óvakodásra szólít fel. Ezzel a visszaható értelmű igével azt mondja, hogy ne szálljunk be a farkasbárány meccsbe, mert ez eleve vesztes és önpusztító. Távolról, óvakodva nézzük a mai kommunikációs világ valóságjátszmáját. Mintha ezt kérné, ne vonódjatok be. Hagyom, hogy a történet a végére érjen, amikor majd kiderül, hogy a bárány csak a bőre a rendszernek. Talán ez a nem bevonódás a mai élet legnagyobb feladata, hiszen ma szinte minden üzenetet érzelmi fegyverekkel igyekeznek ránk tukmálni. Most éppen erre van szükséged, nem maradhatsz le, különben legalábbis meg fogsz betegedni, az biztos. A gidák hiába zárkóznak be a mesében a házba, az nem megoldás. Hiába teszünk úgy, mintha nem ebben a világban élnénk, nekünk itt kell figyelnünk és óvakodnunk. Erre hív ma Jézus. De mindenek előtt arra, hogy azok legyünk, akik vagyunk. Tegyük le az állarcot, és bárányként álljunk az igazi bárány mellé.